Badai Ágnes, a DK alelnöke, aki nagyon siet, mert rendészeti bizottsági ülés lesz. Jó reggelt. És lesz egy másik is. Jó reggelt kívánok, igen, tegnap este kaptam a telefont, hogy a Nemzetbiztonsági Bizottsággal közösen fogjuk meghallgatni a beszámolót a szombati robbantással kapcsolatosan. Amely ezek szerint nem rendőrségi ügy csak csupán, hanem lehet egy nemzetbiztonsági vonulata is. Most próbálok találgatni, hogy mi indokolja azt, hogy miközben az egyiket már tudtuk, hogy összehívták, közben összehívják a másikat is. Igen, mondom, tegnap este érkezett a telefon, hogy együttes bizottsági ülésünk lesz. Valószínűleg azért feltételezem, mert hogy ugye rendőrök érintettek a bűncselekményben. Jó is, hogy összeül a két bizottság, mert több szem többet lát, és másféle módon tudunk kérdezni. Vannak olyan információk, amiket mi is hallottunk a hétvége folyamán, például a személyleírással kapcsolatosan, ahol én magam is szeretnék rákérdezni a pontos személyleírásra, mert mi máshogyan hallottuk, ahogy kérdezték a polgárokat erről a személyleírásról. Feltételezem, hogy miért gondolod, hogy olyan személyleírást ad a rendőrség közre, ami alapján nem lehet megtalálni. Nem, hogy kicsit részletesebben kérdezték a polgárokat. Tehát részletesebb személyleírást tudtak adni, ahhoz képest, ami vasárnap elhangzott, ezért ezeket tisztázni kell. Lehet, hogy széttartott, tehát egy kicsit ezt látta, hogy a biztos információkat adják ki. Nem? A rendőrség mást kérdezett, mint ami aztán a sajtótájékoztatónál hangzott, ez az információ érkezett hozzánk. Én azt gondolom, hogy ebben az ügyben pont azért, mert két sérült rendőr fekszik a Honvéd Kórházban, akiknek itt is szeretnék jobbulást kívánni, és az egész állományt szolidaritásunkról biztosítani. Szóval az ő miattuk is nagyon-nagyon fontos, hogy ebben az ügyben a lehető leggyorsabban tisztázódjanak a körülmények, hogy ez egy alvilági leszámolás volt, ez egy személyes ügy volt, hogy konkrétan a rendőrök, vagy valamelyik rendőr ellen irányult, vagy általában a rendőrség ellen irányult, mert tegnap esti sajtótájékoztatóból ez sem derült ki teljesen világosan. Mert nincs meg talán a tettes. És hát így aztán kevés erről az információ, neki mik voltak az indítékai. Igen, de hogyha az országos rendőrfőkapitány azt állítja, hogy a rendőrei megtámadták a rendőrét, és a rendőrök ellen irányult, akkor egészen biztos vagyok, hogy sokkal több információval rendelkeznek, mint amit elmondtak, és feltételezhetjük, hogy zárt ülésen sokkal több információt fognak velünk megosztani, mint a hétórás híradó előtt biztonsági szakértő volt a vendégünk, Gyarmati István. Ő azt mondta arra a kérdésre válaszolva, hogy miért tartott ennyi ideig az első sajtótájékoztató, miközben máshol, hát ez a két óra, egy óra elteltével már valami van, hogy hát ebben nincsen rutinja a magyar rendőrségnek, hogy ilyen esetben mi az eljárásrend, és hát lehet ezt gyakorolni, de az élet adja az igazi gyakorlatot. Mármint miben nincsen rutinja? Hát abban, hogy hogyan kell ezt kommunikálni, hogy mennyi idő alatt kell bármit is mondani, megnyugtatni a közvéleményt. Azért vetem ezt fel, mert a DK volt az a párt, amelyik a legegyértelműbben megfogalmazta, hogy közleményt, kommunikációt, sajtótájékoztatót, de azonnal. Ez a választópolgárok érdekében is, akik ott laknak, és Budapest és az ország lakosságának megnyugtatása érdekében, azt gondolom, hogy ha nem is magáról, a nyomozás folyamatáról, de valamit kellett volna korábban kommunikálni az országos rendőrfőkapitányság. Miért nem tették, mit gondol? Hát talán ma kiderül a bizottsági ülésen, de ön mit gondol? Hát ha ezt elmondanám, hogy egyébként mit gondolok ezzel az egésszel kapcsolatosan tényleg. Őszintén, megdöbbentő volt péntek este maga, ugye, ami történt az is, de utána a reakció, ami a választópolgárok jelentős részétől jött a Facebookon, különböző kommentekben. Szóval az elmúlt 2-3 hét gyűlöletkampánya az odáig jutott, hogy ebben az országban nem kevesen tudják azt feltételezni egy-egy ilyen bűncselekmény után, bármilyen információ nélkül, hogy a jelenlegi Orbán kormánynak köze van ehhez, ami én személyesen is megdöbbenek azon, hogy ilyet tudnak feltételezni a polgárok, hogy a saját kormányok támadna rá polgárokra, rendőrökre. Ez a következménye annak a gyűlöletkampánynak, amit a Fidesz folytatott az elmúlt 3 évben. Hogy egy ponton bármit el tudnak képzelni róluk, és szerintem ez nagyon rossz. Nem véletlenül mondtam éppen az ATV műsorában, hogy akármi lesz október 2-án a végeredmény, ahol mi azt szeretnénk, hogy ne menjenek el az emberek erre az népszavazásra, a hazug népszavazásra. Mindenképpen vesztes az ország. Mindenképpen, mindenki vesztese ennek az egész gyűlöletkampánynak, ami irányul nem pusztán a menekültek ellen, hanem mindenki ellen, aki máshogyan gondolkodik, mint a kormány. Miközben ebben a nagy
mondjam, össznépi biztonságpolitikáskodásban, amit hallottam, mert ugye nem csak önöknél jelent meg biztonságpolitikai szakértő, hát vannak erre felé ilyen UFO szakértő, biztonságpolitikai szakértő. Egész egyszerűen elképesztő, hogy tényleg nettó hülyéket hívnak be nyilatkozni ilyen ügybe, akik csak hergelik az embereket. Ezért kellett volna az országos rendőrfőkapitányságnak viszonylag gyorsan megnyugtató közleményt kiadni, hogy elindult a nyomozsda. Ilyenkor nem kell túl sokat beszélni. Tehát ha valaki nézte a nyugati közvetítést, nem kell túl sokat beszélni, hanem egy-két dologban nagyon világos iránymutatást adni, például abban, hogy a polgárok mikor térhettek vissza, mikor térhetnek vissza a lakásaikba, például abban, hogy mi az eljárás azokban az esetekben, ahol anyagi kár keletkezett, hogy mi az eljárás akkor, hogyha netalán mégis valakinél személyi sérülés keletkezett, hogy mikor ár helyre várható a Budapest teljes közlekedés azon a vonalon. Szóval tudja, ilyen nagyon normális emberi dolgokat, amit azt érzi a magyar polgárok sokaság, hogy jé, hát tényleg, ezek az emberek nem akarják az ügyet. Az érzésem, hogy nem azt fogadja el, hogy nincs ebben rutin, hanem azt fogadja el, hogy nincs ebben szándék, hogy ez így legyen. Hajlamos vagyok inkább azt gondolni. Nézd, az országos... Na de ezzel is hergel. Mondja, hogy ne hergeljék az embereket. De ezzel nincs herge, és ez hát itt ez van Kakukk György, ez a DK politikusának közleménye. Minél tovább tart a ködösítés, annál jobban erősödik a kép a közvéleményben, és akkor leírja, hogy itt egy a népszavazás előtti utolsó elkeseredett kormányzati akcióról van szó. Tehát nem azt mondja a DK hivatalos közleménye, hogy nehogy véletlenül valaki valami olyanra gondoljon, ami nincs, hanem leírja, kvázi hergel. Ha megnézte a tegnap reggeltől egészen este fél hétig tartó, a sajtótájékoztatóig tartó időszakban a kommenteket, a megjelent véleményeken, hogy beszélgetett emberekkel, akkor minél több idő telt el, annál inkább hergelték magukat az emberek, nem kellettünk mi ehhez. Ezért mondom én azt, hogy nyilván 12 órával a bűncselekmény elkövetése után nem várható el egyetlen egy rendőrségtől sem, hogy komplette kiálljon és elmondja, hogy egészen ez történt, ez a tettes, stb. De pár órával, legalábbis a délelőtti órákban ki kellett volna állni, és egy megnyugtató közlem, vagy megnyugtató sajtótájékoztatán mondani, hogy ott vagyunk, csináljuk, vannak már jelek, ekkor meg ekkor várhatóan visszatérhetnek, ekkor meg ekkor várhatóan befejezzük a helyszínést, és egyébként este az országos rendőrfőkapitány meg az arra illetékesek sajtótájékoztatót fognak tartani. Mert azt gondolom, hogy van rutin, és kell, hogy legyen rutinja. Egészen a sajtótájékoztató megkomponálásában egészen biztosan van rutinja az országos rendőrfőkapitányságnak. Ez látható volt a tegnap esti sajtótájékoztatón, amikor lejátszották a felvételeket, ami megdöbbentő, tényleg is szívbe markoló volt. És még egyszer mondom, hogy amikor rendőröket ért támadás, azért, mert ők rendőrök, akkor magát, az államszervezet alapját, a biztonságunkat éri támadás. És ilyen esetekben valamennyi állami szervnek együtt kell működnie. Azt tudni kell, hogy ebben az ügyben csak és kizárólag a kormány lesz abban a helyzetben, hogy valamennyi információ birtokában legyen. És ez most nem a felelősség áttolása, de sem a Honvédelmi Bizottság ülésén, sem más, akár a parlamentben, vagy más esetekben, még a kormánypárti képviselőkkel sem fognak megosztani minden információt. Csak és kizárólag az eljáró nyomozók, és nyilván az ő tájékoztatások alapján az országos rendőrfőkapitány, majd a belügyminiszter, végül pedig a magyar kormány lesz birtokában minden információnak. Én azt gondolom, hogy miután igen sok olyan apró információ morzsát mondtak el tegnap este, amiből feltételezhető, hogy közelebb vannak a bűncselekmény motivációjához, elkövetőjéhez, mint amiről beszéltek, akár a nyomozás érdekében. Ezért itt 24, de legkésőbb 48 órán belül sokkal több információt meg kell osztani a magyar polgárokkal. Most egy ülést, bár valamit? Zárt ülés lesz, és zárt ülésen azért egy picit beszédesebbek szoktak lenni, és nyilván megfogalmazódott bennünk sok-sok kérdés, ami alapján várjuk a válaszokat, és ma reggelre kiderült, hogy van olyan szemtanú, aki közvetlenül a robbanásnál mögötte mentenek a két járőrnek, akit aztán utána nagyon gyorsan kikérdeztek a rendőrök, és elmondása szerint igen furcsa kérdéseket tettek föl, amit aztán szeretném majd tisztázni, hogy mégis akkor van-e prekonc... Ez az, ami megjelent a sajtóban, egy újságíró kollégát, és megkérdezték, és megkérdezték, hogy arabul beszélte az ember, és mondott-e olyat, hogy Allah Akbar. Igen, tehát hogy tisztázni kell, hogy van-e prekoncepció egyáltalán a nyomozásban,
vagy valóban minden szálat megvizsgálnak. A személyes motivációtól egészen addig, hogy akár külföldi titkosszolgálat is motivált lehetett ennek a cselekménynek az elkövetésében. Nem fontos, csak nem állom meg, hogy ne kérdezzem meg, úgy ér véget az önök közleménye, hogy tegnap 18 óráig adnak határidőt az ORFK-nak, hogy kiálljon és sajtótájékoztatni. Mi történt volna, ha nem állnak ki? Hát te 18.30-kor kiálltam. De érezték ennek fél óra késés, tehát most valami büntetésnek kell következni. De mire gondoltak? Mi történik, ha nem? A dolog már ideje, hogy miután 18.30-kor az országos rendőrfőkapitány úgy döntött. Egyébként hozzáteszem, nagyon helyesen, hogy nem marad néma a rendőrség. Ilyen esetekben nem maradhat néma a rendőrség. Nem pusztán a két rendőr kollega miatt, akiknek tényleg jobbulást és gyors felépülést kívánok jó magam is, hanem azért, mert ez egy olyan horderejű ügy, egy olyan felfokozott hangulatban, ahol a rendőrség nem lehet politikai játszma része. Nekik most minden erőkkel arra kell koncentrálni, hogy kiderítsék, mi motivált ezt a bűncselekményt, ki volt az elkövető, és a lehető leggyorsabban az elkövetőt, a felbújtót, a tettes társakat bíróság elé lehessen állítani, és egyszer mindenkor megmutassuk, aki rendőrre támad, az elnyeri méltó büntetését minden időben, legyen az 2006, vagy éppen 2016. Egész más dolgokról beszélgettünk volna az eredeti tervek szerint, de ez ma fontosabb volt. Én is úgy gondolom. Köszönöm. Én is köszönöm.